Sziasztok, én adjon már Vizen, rá. az Ám137 vagyok, és ez Minecraft sorozatunknak a harmadik része. Most már nem akadozik a videó, hogy én látom, és ez annak köszönhető, hogy elkezdtem, mert Ba, visszajátszási puffert alkalmaztam, ami azt jelenti, hogy vissza tudom nézni vízjel. a videót. Na, ebben a sorozatunkban is, mint többiben, csak ez ugye lényeges, hogy kik vannak itt velünk. Itt van velünk Szilánk Sziasztok. és HV. HV építette a házat. Sziasztok. Nem kell megvárni, hogy köszönjek. Ja, bocsánat. Na, HV építette a házat. Kommentbe írjátok. Mi ketten Jó, vízjel meg ugye én magam hoztuk az na alapanyagokat. igen, ő építette a házat. Ő véleménye szerint nem lett jó a ház. Ha ti más véleményt mondtok erről a házról, amit én majd körbevezetlek most, Ami persze ez még nagyon alap. Még nagyon alap. Ez még akkor lesz. írjátok meg kommentbe, hogy tetszik-e vagy nem, de egyébként szerintem nagyon jól megcsinálta. Aki megütött, egy életem maradt. Itt van kaja, egy ilyen. Jó, nem kell sok. Úgy látom, elcseszték ezt a Minecraftot nagyon. Nem akadozik a videó, most már, ugye, mert megoldottam. De profi vagyok, az első kettő megakadozott. Na, nem mentem varászni. Én is hős vagyok nagyon. Adja a kaját? Ma van egy csomó. Várjál, van ilyen nyálkolyó. Jó, na figyelj, megadjuk, én nem megyek varászni. Ti még menjetek le végre bányába, mert kéne még mindig szín, mert semmit nem tudunk csinálni. Jó, akkor megyek bányászni, oké? Jó lenne, mert nem tudunk semmit csinálni. A HV megcsinálja itt Dekord. az a helyzet, hogy nem tudok... Jó, nem. Van valami... Fákja, hallod? Ne szívassák, lejöttem. Tudom valami kell. Fákja. Valaki csináljon nagyon gyorsan. Vízjelen? Nem tudunk, Nem tudom. Akkor hogy fogok bányászni? nem tudom. Lemész a bányámtól is összeszeded. Vagy a kintről összeszeded. Nem kintről. Nem kell kintről. Vágod, annyi malac van, hogy ennyi a világon nincs szerintem. Az a baj, igen, az nagyon nagy baj, hogy annyi malac Nézd van. meg, videóban megnézed, majd visszanézed, nézd meg. Hallod, már csinálnak mi ez? Farmat, bazd meg. De egy szaros bárány, ami berreg, az nincs. Vagy, hát lóból is van az de nagy többségük mindez szaros hogy mondjam. Na, Lejöttem, nem. hallod? Semmi. Lejöttem csákány nélkül, csak fa csákányom van. Az se rossz. Egy fákjával fogok végigmenni, szóval ne jegyetek meg, ha nagyon sötét lesz itt, mert nem tudok mit csinálni. Téged nem látok, te hülye. Nem vagyok az ijedős fajta. Ó, hát oké. Tehetünk majd róla. Ma megint bazd meg. Csak malac. Miről beszélgessünk? Ne csak az legyen, hogy videó, csak a Minecraftról beszélgessünk, majd máson, mert szerintem ez már nagyon unalmas lesz szerintem ott a nézőknek. Hogy mi Minecraftozunk és arról beszélünk, hogy milyen Maradj csöndbe, és ez unalmas, mert szerintem milyen szar a víz ilyen. Ja. Beszéljünk arról szerintem is. Aha. Szerintem is. Nem, amit tervezünk. Most Ja, igen, elkezdtük amit tervezünk. bár a Minecraftos sorozatot. Ezt. Ugye ez a harmadik, nem hiszem, Igen. harmadik? Mhm. Harmadik része. Az még nem lesz vége, ne izéljünk. Ne féltek, csak szerintem beiktatunk közben még TF-et, votot. Bocsánat, hogy így közbeszólok. Meg azt akarom mondani, hogy el fogjuk kezdeni az Outlast-ot. Ne! Jó, hát hallott, ha nem vágtál volna a szövegembe, egy másodperc ezelőtt ugyanezt mondtam, hogy Outlast-ot fogjuk kezdeni. Értem, hogy mindjárt 9 óra is alvás van neked. Attól... Hát nem te vagyok. Mindegy. Ne otogassuk, mert ezért kisánynak fognak nézni téged. Pont meg. Jó van. Lejjebb fogok menni bányába, már itt már mindjárt kiásom magam. Ne! Én te vagyok, tehát hogy én a videóban most azt csinálom, hogy ugrálgatok, és keresem a bárányokat. Nagyon izgalmas, tehát. Egyébként lesz a leírásban látjátok, hogy mik lesznek. Ha lesz új monitoron, akkor lesz Chief Rag Movie, már az
Abba a HV-ig nem leszek benne, mert velük csak sorozatokat csinálok. Hearthstone az... Hearthstone is lesz, nagy sem HV-kkal. Már rátöltik, de nem szeretik, akkor lesz velük. Majd tervezünk újabb játékbemutatót, mert már volt régebben egy, csak... Meg... Csak rossz volt a felmutatás, ez újra megy. Ja, meg... tervezünk Terveztem. Euro Truck Simulator 2-s videót is. Amit nem tudom majd, hogy fogunk megoldani, mert... Ugye már... Na mindegy, majd meglátjátok. Ami jó lesz az Outlast, amit nagyon várjuk. Hallod, ki van a háznál? Viktor, nem? AV? Jó. Aha. Akkor... Mit írjak be? Viktor 840. RTP. Nagyon jó, zombi van megint, bazd, zombi, geci, kurva anyának. Semmi, bazd meg, itt is egy farm, geci. Oké, Pali. Hol vagy? Az is szép. Fölrobbant. Na, van, mi ez? Az igen. Mire csukjam be? Jó, akkor azt mondja, hogy berakok pár cuccot. Időkövet, ez kell. Ez is kell. Pipacs. Ez is kell. Fákját nem tudunk csinálni, mi? Van szenünk. Akkor úgy csinál a fákát, hogy ő alulra kell, tehát úgy középső sorba, legalulra kerüljön egy bot, a felé meg rögtön egy szín. Azt hiszem úgy lett fákját, nem? Nem tudom, úgy. Anyád, ez milyen? Ez milyen? Ez milyen zombi? Nézzé, hülye fej van. Persze, anyád, bekaptam egy ilyen szart. Basszus. Ez nem lesz jó. Bőrös vésít, mi? Hát nekem most menekülnem kell. Egy creeper, kettő egy nyilas. Persze itt is creeper, de tudtam. Jó, anyád, hogy van? Jó, meghaltam. Nem. Hát itt patol nekem egy kis zombi. Merre kell menni? Mit mondtam? 110. 24, 25. Jaj. Tudjátok mit csinálok? Csinálok egy fürdőt. Megyek föl. Kicsapkod mit? Nagyon jó, ott is egy creeper. Ott még egy kis zombi. Magam elvágtam a pókot. Ó, segítsetek. Kéne segítség. Megyek, csak nem tudok kimenni a vízből. Várjál, mindjárt odaérek, várjál, majd odaérek. Na, itt vagyok. Eljutottam. Tudom, merre kell jönni. Itt egy pók. Megyek a házba. Siess, vigyázz! Siess, jönnek a pókok, HV. Gyere be. Csuk be. Jaj. Ne. Nyomtam. Mi a belső nézet? F1? Mi a? F. F5. Nézett. Köszönöm. Vár, most valamit elnyomtam, de nagyon. HV, gyere gyorsan kaja. Istenem. Jó. Kösz. Nem? Nem akarok elhízni azért. Szerencsére, Minecraftban nem lehet. Jó, Majd víz, hát. gyere le, és mutasd meg a, milyen a bánya, jó? Várj, ne, itt van egy ilyen... Mi ez? Viktor, majd HV már... már beszélem tudok. Itt egy zombi van. Megyek, és csinálok gyorsan egy HV, idét. segíts már, segíts már. Várj, botot csinálok, gyere vissza addig. Vagy egy kardot. Csőkardot, ami kell. Jó? Én addig ellenállok neki. Hát remélem nem hasznos. Megyek, Nem van egy pók. Meghalt. kiváló. Ott Van van, benne. támadnak a zombik, Dani, gyere. Hogy szilánk. Kéne segítség. Vissza kéne. Jó, hát kint vagyok a bányába, szóval nem nagyon tudok segíteni Mögötted most. is van. Ás! Szóltok, nagyon húzos, akkor megyek. Nekem van karton. Nekünk is. Nem az a né. Nagyon jól lesztünk. Ott egy Ez izé, azt láttam, sércet. menekül. Meghalsz. Meghalsz. Én miért? Nem te, gondolom, akitől ő ott. Új. Úgy volt. Új, Tudod. meghaltam. Szerintem, amit legyen most a cél, csináljunk már dinamitot. Kéne, nagyon TNT. Meghaltam. Jó van, megszoktuk már. Nem ez az első halál videóban. Bíz rám ide gyorsan. Segíts, HV. Lejönnek rám. HV! Menjetek már be a házba. Gyere Gyertek le már, ide a szilánk. bányába. Gyere Nagyon- már, szilánk.
Menjek? Jó. akkor Bejött, biztos- bejött egy lövős. Bejött egy lövős, gyorsan, gyorsan, gyorsan. Gyorsan, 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 gyorsan. Meghaltál? Nem, én nem. Hú. Az hogy jött? Jó, kimegyek. Nem megyek ki. Nincs életem, halad. Gyere, együnk Most gyorsan. hol? Mi történt? Felrobbant? Gyertek már! Hova? Hol vagy? Nem tudok elmenni odáig. Itt lent a vízbe. Üsd már meg fog halni megint. Mögötted. Végre. Én haltam meg, köszönöm szépen. De rohadt Szar. már, mondom. TP. Na, Felszedtem. hogy nem? Hallod, ne menjetek le a cuccaimat, kérlek. Már lementem. Na van egy rendes kövünk HV, azt kapd el a náthat. Bocs. Hallod? Most mi van? Nem tudok lemenni hozzátok. Nem tudok letépézni. Gratulálok. Istenem, jó, oké. Szerintem is cigányok. Gyertek csak. Hé, mini. A rohadt életben. Gyorsan vagyok. Ez egy kicsit zavaros már ez a rész. Itt már Hát igen, ez már picit izgalmas. Odaírom majd a zombik támadásra. Ja. Ne viccelj már itt velem. Creeper. Azt úgy is, hogy távolodsz. Ja, nem is ütöm meg. A fogok között. Ó, hallod? Tudod mit csesztünk el? Szigetre kellett volna. Az nagyon jó. Az nagyon király lett volna. Csak ezt jobb minél hamarabb beépíteni. Rohadt fók. Ja. Aztán megúsztam itt a dolgokat. Nagyon nem úsztam meg. Na. Na. Ne. Na figyeljetek, beteszek annyi fegyvert, tehát olyan sok fegyverünk van most. Mindenkinek jut egy vagy több. Most... Jó. De ki ölt meg? Mert bent volt egy olyan kis zöld. Drakat vitt a 840 áldozata a vált. Szép volt. volt. Szeretlek. Értem. Na olyan, bent volt egy kis zöld, mi? Igen. Igen, bent volt. Szeretlek én is. Itt van ott a láda. Bebagolt. De egyébként még csinálom ezt a részt. De hogy van zombi nappal? Tehát... Ez ma ég? Ott van egy nyilas. Hallod? Nagyon sok bárány van itt. Valaki nagyon házna és Drakat, gyere ide, jó, védjen. Van bárány, nem tudom megölni. Hallod, ide tépézni? Végén már tudva. Vézél? Ne vedd fel a cuccom. Jó, Bevetted? nem. Mi a neved? Várj. Hol vannak a cuccaim? Nálam csak a fákját van. Nem már eltűnt a sok fám. Ott egy bárány. Jó van, nekem kéne cuccok, nagyon. Van gyapjunk. Jó, ezt elmondhatjuk, hogy nagyon bének voltunk. Van még egy gyapjunk. Jó, oké. Kell egy Ó. gyapjunk. És megvan a második hely. Megöltem el lovat. Köszi. Ma megint majdnem megölt. Úgy látom, Hávi Na. az nem van, hanem ellenünk. Hávi, ezt építs ki majd, jó? Kiépíteném, hogyha lenne fám, de mivel megint most veszítettem egy rengeteg fát. Igen, megint valaki felvette a cuccaimat. Van nálam 2 láda. Csákány kéne, nagyon. Csákány kéne. Benne Nálam. van. Ha a ládában van vagy 40 millió csákány, most tettem be. Jó, megvan. Oké, minden van aztán. Kő, szar nem kell. Ez kell. Viszünk magunkkal egy kis huszi. Huszi. Ja. Akkor megyünk tovább. Nem bányász nekem kis fát, légy szíves, de a izét, Én? a barnából, ilyen termek el. Melyikben? Mutasd. Barnából. Ott, ahol én voltam vízén, jó? Oda Barnából. menj. Jó, akkor megyek le szerintem a bányába, jó? Jó. Folytatom a vasérc keresésemet. Meg a szénnak. Szén, vasérc. De utálom. Úgy te tojás, de jó. Az jobb Meg- klikkel. Én is. tudod. Azt
Azt én is raktam be. A jobb klikkel ki tudod izélni. El tudod dobni. És akkor lehet, hogy csirkesz bele, lehet, hogy nem. Lesz belőle rántotta. HV fél rántotta. Jobb? Ezt nem hiszem el. Ó, de ez az. Ugye jó, nem kell... HV fél rántotta. Hallod? Így egy jobb Bent volt klikkel egy rántotta. creeper. Kéne ajtó, mert bejönnek a zombik a bányába. Hát jó, Basz. hát csináljunk. Csinálják. Nem, én most nem megyek bányászni. Nem is kellett TNT, a Creeper elintéztette jó nagy lyukat. Szóval a Creepernek most megköszönjük. Köszönjük Creeper. Hű, majdnem lába. Itt van HV, mennyi fa kell? Csinálj belőle nekem ilyet? Olyat csinál belőle nekem. Mennyi kell? Most hát csak tedd, szedd, az amennyit csak tudsz. Ott van. Nincs, hallod? Fákémet ugye felvettétek. Most Aha. mondjátok, hogy felvettétek. Aha. Akkor tépézzem már gyors, vagy oda tépézzek. Te voltál, Pali? A vízen, te voltál? Igen, de benne van, hogy csesztek be. HV, itt vannak. Kösz felmérkete. Mindenféle van. Jó, akkor chestbe benne van. Oké. Jó ez is. Menj már. Menj már innen. Jó ez is dobálni a fákat. Hogy tudok felmenni? Köszi, Ott köszi. nehogy felvedd a fákat, csak HV vegye fel. Gyere már fel! Megyj már, loser, létszi, nincs sok időm. Megy a busza. Gyere már! Igen. Na. Hol vannak a fákeim? Nem itt? Másikban. Okay. Nem kell nekem. Kéne mosajtóba ezt. És Az égje. igen. De most üveget égetünk, kiégethet üvetet. Én direkt. Akkor én segítek üvegeket betenni, és ablakokat. Mondjuk azt, hogy Majd nem. azt megcsinálom. Meg rohadt azt. Ja, jó, semmi nem szóltam. Jó, akkor... szép volt. Ja, semmi. Megyünk bányászni? Nem tudom. Megyek le bányászni tovább. Most van mindenem, fák, jó. Úgy, csak szedd, ne add ide. Valaki zúg. Elfelejtettem, hogy táblát csinálni. Valaki zúg. Szilánk. Dani, na szilánk, Nem én vagyok. De nekem hogy az zúg. ablakokat nem így képzeltem el. Akkor van Nem én csinálni. vagyok. De így, jó, mindegy, így jó. Itt van. Majd Én dobom. Dézú. De ott van, vedd fel. Már nem zúg. Nem. Mondom, nem én voltam, hát ezt lehet, hogy én lettem volna. Hogy lehet kőből ajtót csinálni? Ugyanúgy. Nem engedi. Hallod, itt van kőtéglakkal. Hoho, mit találtam, hallod? Ajaj. Hallod, vigya, hogy HV. Ezzel dísz is kinézd. HV, Mi a szar? Nem kaptam meg? HV. Ne. Fölveszed őket? HV. Hát már fel őket. Jó, fölvetted. Fürdő. Nézd meg, mit írtam ki. Már nézem. Nem lát. Nem bírsz visszajönni a fürdőbe, te hülye. Azt mondom, megcsinálom. Nem is fürdő, azt nem bírsz visszajönni. Ide. Jó van. Nem mész fürdőn, azt már nem bírsz vissza. Aj. Ott van, azzal díszítsed ki, amit adtam ilyen
Ott van egy, nem tudom mi. Nagyon jó, ügyes vagyok. Szaros idő. Elég kommentálom a dolgokat. Föl tudunk menni a házadére. Nem volt hangos. Nem jött be. Mi? Hallottuk. Ezt is. Jó, nem tudom. Vali, tedd a... Ha, láttok. Köszönöm. Jó, lesz, szerintem ez a videó ennyi lenne. Hogy is lesz? Hát? Mert? Mert... Nem fognak szólni. Nem, egyébként ma mennem kell. Holnap csicsikálok, tudod. Na hát szerintem ez a videó ennyi lett volna. Várj, csináljuk meg. Jó legyen. Várjatok, Következő részben találkozunk. Várjál. Menjünk vissza. Vízem voltam, itt volt velem Hávi Sziasztok! és Szilánk. Sziasztok. Sziasztok! Értem.